Volt nektek aszfaltrajzverseny, ügyességi verseny, gyorsulási verseny, de látok 4 peges BMX kerékpárt is, és a többit majd megmutatjuk. Lentár Gábor első körben, zöld színű láthatósági kerékpárral. Van nekünk egy Horváth Ferenc Vinetunk, aki a stílus képviseli a mai napon. Aztán jött egy kis fekete bárány nekünk, a 20 esztendős Turányi Róma, egy nagy tapsot, ő a legújabb generáció bringása, majd meglátjátok, trükköi egészen különböznek. És a Fater, a csapat vezetője, egyre jobban csak vezeti őket, és egyre kevesebbre bringálni. Nagy Attila 2-es pálya, igen, nekem is jár a taps. Hát én vagyok az első generációs extrém kerékpáros, itt vannak a második generációsok és a javított modell, akit frissítettek, sőt még kommunikációs modellt is kapott, vagy modult, Turányi Rómeó. Na majd folytatjuk tovább a bemutatózást, ahogy megszól a zenénk, és el is kezdjük az egyszerű trükköktől. Nagytaps Lentinek, aki nagyon stílusosan tudja ezt bemutatni, 2 pedállal, lábon, kormányt fogja kézzel. Ő volt a profi, aztán jön a stílus, aki egyből nagy lendülettel és hátsó keréken közelíti meg a kidobót, vagy egy 180 fordulattal jön vissza. Aztán Rómeó, ő már a hangi mátékot mutatja, lehet látni az apró különbségeket. Az első keréken gurul, csak a kormányt fogja és egyszerűsúlyoz, és egy nagy taps ennek a mutatványnak. Lenti egyébként vízdiplomás, lehet neki gratulálni, már felismerték a Morgan Stanleyhez, de majd csak a buszusban kell kezdeni, tehát az extrém sport nem feltételül. És itt egy bikesurfös, Horváth Feri! Freestyler! Lenti szintén nem rendeltetésszerű kerékpár használatán a láncvillára lép ki, és gurul el a box mellett. Féki azaz hátrafelé túlás, és visszafordul járatot. Nekitudus vagy gyakorolni, nekitudus egy ilyen boxnak, felugrasz, és gurulsz hátrafelé. Aztán egy laza 180 fokos hátsó keréket. Egy full jam-mel melegít, nincs első fékünk. És most a taps, és vissza. A második generációs bringásomnak félig lecsúszott a nadrág, de majd nézzétek Rómeó. És nem azért lóg ki a katyából, mert a hasonlózák szponzora van egyébként, az első volt is, akinek van a hasonlózák szponzora, de mielőtt nem volt szponzora, akkor is kilógott a katya. Mr. Stílus a gyorsítóba közvetlenül a Turányi Rómeó, és elugrott el a kisasszony feketében, azaz Horváth Feri, nagyon turázkodik és megvan! Nézzük Lentit, aki talán a legszebben ugorja ezt a trükköt, nagyba, magasra kell emelni, és ott van Lentitől.